Szervusztos kacok! Újra itt. Folytassuk a sorozatot még hozzá ott, ahol abba hagytuk. És ugye itt hagytuk abba, hogy itt állunk Baldur Gate kapujánál, ahol itt ellenőrzésen kell átesni, és úgy tudunk csak bemenni. De már egyszer jártunk itt, aztán a robotkép le akart minket szkennelni. Úgyhogy most, hát, muszáj leszünk hagyni neki valószínűleg, vagy nem tudom, hogy van-e valami másik bevezető út a városba. Hogy el lehetne ezt kerülni, várjunk csak. Lehet, hogy el tudnánk ezt kerülni. Ó, tudjátok mit? Lehet, hogy elkerüljük, hogyha lehet. Méghozzá arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha mondjuk Featherfall-lal leugrok oda, aztán is szépen bemegyek ott alul valahol. Vagy nem tudom, lehet, hogy egy hülyeséget csinálok. Én így akarnám megpróbálni. Aztán meg még ugye visszanéztem az előző részt, mert tegnap nem volt rész, tegnap semmit se csináltam igazából. Vagy már kezdtem felejteni, mit csináltunk az utolsó részben. Visszanéztem, és ugye a két pihenésünk el van használva. Arra gondoltam, hogy lehet, hogy jobban tennénk, ha visszamennénk a táborba és pihennénk egy nagyot. Ja, valószínűleg ezt fogjuk tenni. Menjünk ki pihentembe a városba. Micsoda? Miről beszél ez? I brought my own paring knife. Now I just need some ingredients, and I'm gonna make something really good, I promise. Nagyon finomat fog főzni, azt mondja. Ja, meg hát ugye az előző részben hatalmas szintlépések voltak, úgyhogy csak a végére sikerült egy kis csatát összehozni, amikor rám támadtak a bohócok. Úgy látom, hogy senki sem akar velem beszélni, úgyhogy aludhatunk nyugodtan. Meg lehet, hogy van nálunk, amit el kéne adni. Már nem nagyon lootoltunk semmit, ugye? Hát inkább egy rendet kéne itt majd csinálni, de nem akarom azzal húzni az időt. Max annyit, hogy letenni pár cuccot, amit nem használok. Ó, még itt van a bohócnak kalapácsa is. Aha. Hát... Igazából a fene se tudja. Itt pakoljak le, meg vettem mindenféle vicces dolgot, ilyen kanalaktól kezdve. Hát szerintem átvertek amúgy. Igazából ami sokat nyom, az a... Van egy egész holttest nálunk, ugye? Nem tudom miért cipelem magam után. Hát ha még jó lesz valamire. Polymorph. Wow. Hagymát rakjuk be a hűtőbe. Iron flaska. Ó, tényleg ezt meg nagyon régen szedtük össze, de azóta itt van nálunk, és 1 kilót nyom. Mi a fene lehet az? Most nézem, hogy nálunk van az artifact. Mióta?
15 kiló. Clown Sever torzó, de várjunk már, most öltük meg a shapeshifter, hát itt van a torzója. Szerintem halotta az ember, akit meg kell keresnünk, mert ugye kaptunk utána egy olyan küldetést, hogy keressük meg az igazit. Tessék. Hát akkor szerintem neki vége van. Akkor ezt jelenteni kell, ugye volt ott egy ilyen nekromanta, aki azt mondta, hogy olyan jutalmat kapunk, hogy csak na, hogyha megtaláljuk az eredeti bohócot. Itt van nálunk a torzója, ezt miért nem tudtuk neki mondani? Még jó, hogy nézem itt az inventorit, na. Halott pixi is van nálunk, halott bohóccal együtt, meg mindennel igazából. A káosz az inventory, de most nem akarom ilyesmivel húzni az időt, hogy rendezkedek. Így szerintem aludjunk egyet. Ha, jó van, akkor megyünk vissza a cirkuszba. Megmutatjuk a holttestet. Vagy lehet, hogy a többi testrészét is meg kéne találni, mert remélem, hogy nem az lett belőle. Keresd meg a bohócnak a lábát, karját, a fejét. És a péniszét, ugye? Úgy látom, hogy senki sem akar velem beszélni. De rohadt. Aren't you a sight for sore eyes? Na. Beszélni akartam a kapcsolatunkról. Of course. Kaphatnék mondjuk egy cuppanós puszit? I suppose you've earned it. Hogy vagy? Nervous, perhaps? When we entered Worm's Crossing, it felt like it might be the beginning of the end. Whatever happens, I'm glad it's with you next to me. Ajaj, ez elég rosszul hangzott. Beginning of the end. Fine. What's on your mind? No notes. You've exceeded my every expectation. Even if I could have made it this far without you, I don't think I'd have wanted to. Oké. Hát nagyon jóba vagyunk. Hogy jött valami fix is a játékhoz tegnap. Valami bug volt így a vendoroknál, azt hiszem. Azt javították ki. Ennyi történt. Ja. Hol feküdjünk le? És mit tegyünk? Ez a legjobb kérdés. Mielőtt bemegyünk a nagyvárosba. Együnk jó kis kenyeret. Kolbásszal, meg hagymával. Együnk gombát is mellé. Egyébként gombapörköltet csináltam tegnap. Szerintem elég finomra sikeredett. Kicsit talán túl sok borsot tettem hozzá. Lehet azt nem kellett volna, elcsipőztem egy cseppet. Én szeretem a csipőset, csak a májam annyira már nem. Úgyhogy igyunk rá egy kis viszkit. Mermaid whisky. Wow. Mézes sonka. Ó, itt csak gomba leves, vagy mi a fene. Hát ez már túl sok lesz így. Így né. Bírom ezt a kirakóst így kajákkal, az tök jó, csak az a baj, hogy megéhezek. Naughty, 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 little master. Na, a kurva anyád, gyere csak elő. Te kis szaros. You have disobeyed your father's wishes. Apám One kívánságai. time too many. Igen? For she who fights with monsters should look to it that she herself becomes a monster. When you gaze long into the abyss also gazes into you. Ez a rohadt manó amúgy. Another will embrace what you have rejected.
Aha. And that other will be your death. But your father loves you dearly. You may re-inherit yourself yet. Slaughter your line. Become the last of your name. Lord Baal shall have but Úristen, Baal nagy one úr. chosen. Mi a fene történik? Memories flood back, snatches of your story written in the blood of 1,000 victims. Years spent in worship of Baal, leading his savage congregation in prayer, sacrifice, and slaughter. You were their master, and he was yours. A cruel master, a dread lord, a devoted Úristen, na father, ne csináld! always as you feared. You are a spawn of Baal, Csak azt his ne. heir, his scion. Baal nagyúr az apánk volt. Egy hamis istennek a lánya vagyok. Úristen. Jézusom, ez durva cucc. Erre most így nem voltam lelkileg felkészülve, így rész elején. Azt a mindenit. Surrender to the urge, mondhatnám. Nem. Woman who become the slayer. Az Orim volt, nem? Akit láttunk, ki próbál minket is zaklatni. Arra emlékszek. Lehet, hogy az voltam, de most már nem az vagyok. And yet, you know you will never be free of your urge if you don't confront your past. Szembe kell nézni a You are múltunkkal. not the last of your name. Not yet. There is another. The Igen. abomination wrapped in Akkor azért flesh hívott you minket saw in the siblingnek, az colony. fel is tűnt. Orin, it's time for a family reunion. Tehát akkor Orin a But be rokonunk. wary of your confessors. Will friend turn to foe, knowing what you are? Ez durva cucc. Hát fogjuk rá, hogy egy jót aludtunk, ugye? Erről szerintem szólok a többieknek, hogy mit tudtam meg. Először elmondjuk Shadowheartnak. Why, hello, lover. That sounded more debonair in my head, I'll admit. Do you need something? Igen. Na, el tudjuk mondani. I suppose that makes you quite remarkable. Though not in a way I'd envy, perhaps. From what little I can recall hearing of Baal's mortal children, not all succumb to his influence. Perhaps you can still resist your nature, if you want to. Ja, hát igyekszek ellenállni, hát egész végig ellenálltam. De elmondjuk mindenkinek, vagy legalábbis az alapcsapatnak. How can I help? A Baal spawn? Gosh. I know what it is to have a closer connection than most with the gods. But with Baal, Hát Baal az not nagyon a bond durva. I'd like to be bound with. You should be careful. Very, very careful. Oké, hát kösz a tanácsot, Gél.
Mintha eddig nem az lettem volna. Elmondjuk Karlaknak még, és akkor meg lehet még az angyal nőcének is elmondjuk, hogy mit tud erről elmondani. What's on your mind? That's a heavy weight. I know you can carry it, but it's heavy all the same. You are so much more than your parents. You're more than the affliction that wants to consume you. You are my friend, and you get to choose your destiny. Choose well, all right? Please. Oké, hát ez elég durva cucc így kezdésnek. Igen, csak aludni akartam egy jót. Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? Be most welcome. Nekik nem lehet elmondani, hogy látom. Keeping very well, I hope? A többieknek nem mondom el. Elég, hogyha az alapcsapat tudja. Na, szerintem készen állunk. Kicsit sok az inventoryba a cucc, de nem baj. Már így megyünk, úgyhogy... Leave camp. Megpróbáljuk megkeresni a hátsó bejáratot. Tudja, hogy van valami, ahol el lehet kerülni az ellenőrzés. Mindenhol van ilyesmi. A határzárat elkerüljük. Érzem, hogy van ilyen. Mielőtt ezt megpróbáljuk, mentek itt is egyet, mert nekem ez a mániám. Vagy simán le lehet jönni. Akkor ez... Nézzük csak meg a térképet. Ugye már ránéztem az előző részbe, és eléggé úgy tűnik, hogy felfedeztük. De lehet, hogy mégsem. Hát itt ilyen sziklás a rész, tehát ott nem hogy tovább lehet menni. Templomba is jártunk már. Innen jöttünk. Ezért gondolom, hogy ez a határa ennek a térképnek. Mert elég nehéz belőni így a sötétség miatt. Bejöttünk volna a Trindán is, most nézem. Hát mindegy, jó az így. Ha most jöttünk be itt a híd alá. Mármint, hogy itt jártunk volna, aha. Interrogate the Toymaker, Arthur Gregorio, vagy ki a fene volt. Igen, felettünk van, pont. Itt pedig már tudja, hogy jártunk, ugye? Baldur. Nem tudjuk áttörni. Ez úgy tűnik, mint valami... Nem tudjuk felrobbantani? Ó, dehogy nem. Oké. Lehet, hogy eltöröm a fegyvereimet rajta. Nézd már, és be tudunk menni a... Beszarás ez. De jó ég. De hol jöttünk? De itt már jártunk. Itt volt a bohócnak a holtteste, meg minden.
Oké, hát akkor miért volt ez befalazva? Good. I was just starting to miss the sound of your voice. Hát ezt én is hiányoltam már. Főleg így, hogy tegnap nem volt kész. Here we go. Hát akkor nem tudom. Hát lehet muszáj vagyunk átmenni az ellenőrző ponton. Vagy... That's Oh. curious. Are the gods truly this petty? Mi? Good. Mi volt I ez? was Mit just mondott starting to Csedóát? miss the sound of your voice. Don't mind if I do. A keze még mindig fájogat? That's curious. Úgyhogy ennyi elásott kincs van itt. Az mi volt ez a piros scroll? Roll of Chain Lightning. Úristen, 10-80-as 80-as damage-ig. 600 goldot ér egy ilyen. Mi a fene? Hát ez rohadt erős tekercs. Wow. No, oké, ez jó lesz. 80-as sebzés, hát akkor hát úgyse adna be, szerintem. What's in here? Full sebzést. Ha még ott van egy táborszerűség, oda biztos át lehet menni valahogy, ugye? Vagy nem? Nem, ez úgy néz ki, hogy itt a vége a térképnek. Hát akkor nem jött be az én master planem, vagy várunk még. Még van egy ötletem, ami lehet, hogy bejön. Ó, és tényleg ez egy éjjeli stream. Sikerült megint csak. Ezt mindenképpen meg akartam említeni, nem tudom miért. Még egy olyan ötletem van, hogy oda át. Oda átalugrunk és ennyi. Valahogy így. Ennyi. Itt van mindenki? Itt bizony. El van kerülve az ellenőrzés. Tudjátok mi a baj most, mit jutott eszembe? Hogy a kibaszott 200 goldot azt viszont kifizettem a semmire így. Hát... Nem baj, hát 200 gold. Annyira nem vészes, már a mi pénztárcánknak, ugye. Na kezdjük szerintem azzal, hogy megkeressük a toymakert. Még bombát rakott a gyerek játékokba. Megpróbáljuk elintézni. Akkor így lehet, hogy nem is vesznek nyilvántartásba. Everything soup, minden leves, ez most komoly? 5 camp supplies, mi lenne, ha magunkhoz vennénk? Egy szép nagy kenyér,
Tehát nem nagyon kéne az ellenőrző pont közelébe járkálni, ugye? Főleg, hogy ezek már biztos rendőrök, igen. Tisztek. Ezek itt a helyi rendőrök. Oké. Még lehet, hogy felmegyek a toronyba azért. Hát ez nem túl jó. Jaj, azt hittem egy őr. De nem őr. Hát menjünk le vissza. Steel Watcher 200 HP lett volna level 11-es. Ezt simán elintézzük legrosszabb esetben, de ha nem muszáj, akkor nem balhéznék még. Hol van Carla? Carla csepet meg van ragadva. All right, what now? Another step forward. Na, autómentés. Mi a fene? Krak, meg Rilia. Ti kik vagytok, tik? Looking for lodgings? Don't bother. All the decent places are gone. Damned coronation. Coronation. Baszott korona miatt van minden. Azt mondja a néni. Most bent vagyunk Baldur's Gate-ben, nem? Még azt írja, hogy Worm Crossingnál vagyunk, akkor ez nem is Baldur's Gate még. Viszont itt van egy bolt tőlünk balra. Mi lenne, hogyha beszélnénk vele? Finest fish caught this morning. What'll it be? Is. Hát halad. Várj, mert tényleg csak hal van. Á, nem kell most hal. Vagyok vele. Eladni való se nagyon van. Shadowblade gyűrű. Ilyenek, ezeket ki kéne próbálgatni. Hát... Nem akarunk kereskedni most. Van 8000 goldunk amúgy. Valami armor vagy fegyver kereskedővel kellene beszélni. Art trader, ez most komoly. Na, egy jó festményt rólam. You look like someone whose soul needs feeding. Care to buy some art? Vehetünk festményeket? Akkor ezekkel mit tudok csinálni? Már így is kaptunk egy festményt attól az elmebeteg nőszemétől. De azzal sem tudok mit csinálni, itt van nálam. Cobalt dye. Very rare dye, cobalt. Az ilyen kék lehet vajon? Kékes? Milyen színű a cobalt? Swamp green, sea green, purple, baby blue. Nincsen, hogy full fekete black. 34 gold egy ilyen. Megnézzük, hogy néz ki. Tudjátok mit, megvesszük, hát 60 gold az semmi már nekünk. Rajtam nem tudom milyen green van. Lehet, hogy ki kéne próbálni ezt a swamp green. Nem is drágák, vegyünk kis festéket. Nincs nálam elég cucc, ugye? Blue, csak sima blue. Tegyük meg azt is. Purple. Hát ennyi, ennél csak festék van. Szerintem ennyi elég egyelőre.
Do come again. Hát egyik se volt valami nagy számboltos. Nincs itt egy fegyverműves valahol? Nem nagyon. Oké, keressük meg azt az embert. Karesz. Jó, tényleg oda akarunk menni. Hello. If you have gold, we have everything you crave. Karesz, ez az a hely. Hát te? A weary traveler, battered and bruised, you come for sustenance, no decadence. Decadence. A mien cool as ice, yet eyes burning hot. Oh yes, I know your bliss. Na. A sturdy dwarf, a leather whip, she gives, you receive. Or have I misjudged you? Ez miféle hely amúgy? Nem, inkább... Mondhatnánk, hogy az egyetlen vágyam az, hogy domináljam a világot. You are way off. Am I? Your eyes tell a story, sweetie. You crave more than pleasure, you crave penance. It's Fionn you seek, our stern librarian. She isn't here today, alas. Your penance must wait. Fionn. Well, we've other ways to fill your void. A drink for one, a pair of drow for another. Choose your sin. Micsoda? Stern Library, ilyen könyvtáros. Drow escortokat is kérhetnék. Nisha, our lovely nymph. But she's engaged Nymfák, in meg the mindeneket nymph's grotto lehetne on the itt top kérni, hogy... floor, sweeting. Oké, tudom, lassan már rájövök, hogy miféle hely ez. But we are blessed to have a devil in residence at the moment. Na, egy ördög A is van. temporary guest, but he asked that I send any potential clients his way. Everyone who's paid a visit looks quite changed by the nem jó helyen vagyunk amúgy mi. És itt egy párnak való szórakozást lehet rendelni, mit tudom én, valami szobát, vagy kis borral, kajával, meg ilyenek. Indeed he did. Raphael. Ki más? Exceedingly handsome, and with a voice that could make Tényleg, őt már régen the láttuk. blasphemy seem the sweetest hymn. Meg lehetne ilyen drow escortokat is kérni. Olyat lehet, hogy leave. Egyik se. Nem tudom. Eduard nem tudom, mit szólna az ilyesmihez. Biztos nem nagyon kedvelni, de itt van Raphael valahol. Akár vele tárgyalhatnánk is. Tartozik az utolsó. Ugye megöltük neki azt az ördögöt. Vagy mit? Welcome to Sharess's Caress. What can hoots do for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon? Jó él. Forget it. My new brew could drop you in the wink of a spectator's Na, eye. arra befizetek. De rogue vagyok amúgy. Oh, you're one of those types. Hát. Rude as you are sneaky. My business is slinging tankards, not hoarding secrets. I'd like to keep it that way. But you poke some folk hard enough, they're bound to squeal. And Mamselle Amira there looks about ready to burst. Mamselle Amira. Na, az új főzet az elég pótensnek hangzik. Kipróbálhatnánk. Hát hogy a fenében, na nézzük. Don't know about that, chum. Hoots Hooch packs a stronger wallop than all 10 of mine. Egy kis erősebb törtsé Could nekem. beef you up.
sharpen your tongue, or knock you out cold. No telling till the first drop hits your gullet. Tudod mit? Itt vagyunk négyen. Hát... remélem, hogy vigyáznak rám, bármennyire is leiszom magam, úgyhogy hagyd menjen. Damn! The gal knows what she wants. First one's on the house. So, don't come bawling to me if your big toes fall off or your tongue coils in a knot. Caress, caress. The mamsel's brainchild. Wet your tongue, soak your skin, scratch your itch. Get the attention you want and avoid the attention you don't. Ez egy ilyen kocsma egybekötve ilyen bordélyházszerűséggel, ugye? Have a look. Amulet of the Drunkard. Use remedy by wearing this amulet. Regain 2-8 hit point per turn while drunk. Hallod? Miféle amulett ez? Megveszem. Még jól jöhet. Kábét is lehet venni, meg tejet. Meg rengeteg bort. Wow. Kezdünk kifogyni az alkoholból amúgy. És ez az új pia. Úgy néz ki, mintha se sör lenne. Veszünk belőle egyet. Hagyj menjen. És ennyi. Tehát, hogyha felveszem azt az amulettet, hílelődök alkohollal. De ez rohadt jól hangzik. Kár, hogy nem nagyon szoktam inni alkoholt, ugye. Mindezt a táborba küldtem. All set, are ya? Aha. A drow or a drink, sweeting. There is no thirst I cannot quench. Hát csak ezekről lehetne kérdezni, de nem akarok ilyen eszkortokat rendelni. Tehát valahol itt kell lenni a toymakernek. Őt akarom elintézni. Méghozzá van is már egy pár ötletem, hogy hogy fogjuk azt megoldani. Citizen, mindenki citizen itt. Dwarf citizen. Upper floor. Jó nagy ez a... Aha! Ott a marker. Speak with Raphael. Ó. Oké, beszéljünk Raphaellal akkor előbb. Ha itt van, de nekünk ide kell menni valahova. Szervusz Raphael. Devil's Den. Ujjjjjj. Rögtön komolyra váltott a zene. Szervusz. I'm glad you came. Örülök, hogy eljöttél. Not to my door. Not yet. But to the final reckoning. One more thing before we begin the... Mielőtt elkezdjük. Micsodán? Na. Mi történik?
For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Micsoda? Na ne csináld. I gave you back your privacy by shutting that illithid in your Nem pocket árt. out of your mind. It can't hear Nem us. halt mink. Ajaj. What's the catch? Ez azt jelenti, hogy nem is használtam a képességeimet? De én bízok benne. Jobban, mint benned. Miért hoztál ide? Ja, meg Bál is engem néz most már folyamatosan, nem igaz? Jobban bízok benne, mint benned, az igaz. Beszéljünk akkor szabadon. Miért hoztál ide? Ez a I lényeg. brought you here because I'm true to my word, and I can make all of this tadpole business go away, which means you and your lovely friends can remain blessedly free of tentacles. Unless some have already sprouted in places I can't see. Let us speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far. But no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Astral Prisma, az Emperor, Orpheus. Hát, na még ezek közül. In a manner of speaking. But it's the one inside the prison that you need, not the illithid. The gift. Az Orpheus. I can give you the means to break him free. Hát... To illithids, yes. But despite your reckless embrace of the parasite and recent mutations, you're no mind flayer. Not yet. Orpheus would gladly execute the Emperor. But to you, he will be a friend. After all, you're at war with an Elder Brain. If I'd realized you were so gullible, I'd have tricked you into selling your soul for a pocketful of beans when we first met. To the Emperor, you are nothing more than a beast of burden, one that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. But if he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Na ne csináld. Viszont... Ó, bakker. Kezdenek itt eléggé eldurvulni a helyzetek, na most gondolkozzunk. Tehát én bízok az Emperorban amúgy. Ugye végig így toltuk
Viszont, hogyha mégis rosszban sántikálna, nem árt, hogyha van kéznél egy aduász. Csak az a kérdés, hogy mit kér ez a fasz cserébe. Na várjál. Hát rákérdezünk, az ha valamennyire elköteleződünk, amire nem akarok elköteleződni neki. Tehát, hogyha választhatok, hogy kiben bízok jobban, akkor inkább az Emperor, mint Raphael, akinek 666-os HP-je sugalja, hogy ő biztos egy rendes valaki. Nem tudom. Mondom, nekem ez a Raphael, ez egy az egybe Gaunterodimat juttatja eszembe a Witcherből. Spoiler alert. Ajaj, oké, kérdezzük meg Hold I Free, hogyha ki akarnám. The Orphic Hammer. Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely in my House of Hope. House of Hope. Even now. Ez nagyon convenientnek hangzik. Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me exactly what I want. Ez a nagy kérdés. Na, mit akarsz? There it is. Of course. A lelkemet akarod a Hammerért cserébe? Mondd el, mit akarsz. You really do think highly of yourself. My sights are set on something much more valuable than your soul. Na, azért. Succulent, though it would be. Succulent. I want the crown that dominates the elder brain. Handing that crown to this devil will be like feeding gunpowder to a lava worm. Agree to nothing. Egyetértek Gill-lel. Mi ez a korona amúgy? A korona az artifact, amivel irányítják az Elder Brain-t, ugye ez a 3, vagyis már csak 2 emberke. Ugye az egyik az az ütnivaló képű pasas, a másik meg az őrült nőszemély. Őrült lennék odaadni Devilnek. Hát most szerintem még lehet rosszabb kezekben van most. Nem mondhatnánk. Ezt kell mondani igazából, de mi ez a krón? Kérdezzük már meg. Power. Ancient and full of wonder. I have craved it ever since the arch-wizard Carsus created it. Tarsus. Róla meg Gale mesélt még valamikor a játék elején. Ugye? Róla emlékszek rá? Nem tudom. Great age of humanity. And Netherrealm's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky like angels. Ja, mert isteni hatalmat akart megkaparítani ez a pasas, ugye? Oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting. Lezuhant a repülő városuk. Carsus was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power. The crown destroyed its creator, and his empire fell with him. Carsus's folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils of unchecked hubris. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils.
and that I could use that crown to unite the nine under one Archdevil Supreme. Azért... Me. Azért ez nagyon durva lenne, Raphael. Kicsit nem vagy elszállva Zariel wouldn't like magadtól. that much. Zarielnak But nem even I'm tetszene. not so desperate to spite her, I'd put the hells in this bastard's hands. Aha, tehát Zarielnak nem tetszene. Iha, Journey update itt folyamatosan közben. A franc történik a háttérben. A Nine Health. Jaj, ha. Hogy a poklot akarja ő uralni. Most valami Zariel ott a nagy főnök. Ahogy erre gondoltam, hogy mesélte, hogy mire lennék képes egy koronával. De azért még kérdezkedjük. Mivel gondolod, hogy sikerrel jártott, ahol az a Karthus elbukott? I am no mortal, and I do not fail. Ha? The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged. But only for a decade. Csak egy évtizedig. Then I waited. Ever watching for more than 1,000 years for a mistake, a mishap. Értem már, mit akar, tehát hatalmat. These chosen who have caused you so much trouble accidentally did me a favor. They brought the crown back into play. Hogy szerezték meg a koronát? Through the aid of a diabolist, somebody capable of opening a portal to the hells, deep in the hells. They must have raided Mephistopheles' vault. Kirabolták a vaultot. Impressive, I must admit. But they'll be dead De hamarosan meghalnak. If you don't kill them, the Elder Brain will. It doesn't have feelings in the way you'd understand them. But Ideges az Elder Brain. Angry. It is inevitable. When you destroy Ha the megsemmisíted a brain, and you braint, will because you must, meg kell the tenned, crown will be yours. korona az enyém lesz. Kösz, hogy ezt így elmondod. Moment comes, you give the crown to Aha. me. In exchange, I give you the hammer now. A simple transaction, it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head. Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. And if you take the deal, you'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of Karsus to the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, but can he be trusted to stop there? Ez jó kérdés. You trust him more than you trust the Emperor. Nem. Ez egyértelmű. Oké. Jól van. Nem bízok ebbe a pasásba, jobban bízok az Emperorbe. 1. 2. Nem bízok Orpheusba sem, erre kibaszott Kit Yankee, akivel eddig csak a baj volt mindegyikkel. Viszont ez a korona dolog, ez jól hangzik. Nem mondom, hol kell aláírni. Inkább megsemmisítem a koronát, mint hogy rossz kezekbe kerüljön. Én fogom irányítani a koronát, saját magam. Amikor meg lesz a Netherstone.
Vegyünk, ez beleegyezés. Ez is egyfajta, elmondom, hogy mi a tervem, meg ez is egy elmondom, hogy mi a tervem, nem? Én csak elépek, én nem mit szólsz hozzá. I won't stop you. But time Telik is az idő, ha bla bla bla, jól van. Tehát ez egy ilyen... Egy olyan döntés, ami ilyen endgame-nek hangzik. I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Oké, tehát választási lehetőségeim marad. Tehát nyugodtan, hogyha akarom, akkor még visszajöttek és ideadhatom a koronát Raphaelnek, ugye. Deal with the devil. Na nézzük, mert rengeteg frissülés volt, és valamit akart tőlünk. Gél. Visszautasítottuk Raphael ajánlatát. Aha, hogyha meggondoljuk magunkat, még ott lesz. Jól van. Jó tudni. Egy kalapás. Micsoda? Le kell menni a pokolba, elhozni a kalapácsot, ezt lehet. Ez hogy? Oké, beszélnünk kell Géllel. Shadow Curse, ez eltűnt. Igen. Ne. Micsoda? We never found Zevlor. Quest completed, ne bassza. Jézusom, akkor azért van megdögölve, mert nem találtuk meg sose. Ha megtaláljuk, még élne. A kurva szentség itt. Nem már. Igen, az amulett átkozva maradt, mert egy csekkfej volt. Oké. Na jól van, skacok. Ez elég durva beszélgetés volt, megtudtunk sok mindent, és hogy milyen lehetőségeink vannak. Egy mentés. És ez itt is marad ez a quest. Talk to Raphael to reconsider his deal. Oké, tehát az mindig jó, hogyha van több lehetőség, mert ki tudja, hogy mi lesz még ebből. Gél beszélni akar velünk, hogy beszélünk is veled egy fél pillanat, mindjárt jövök.
Na, itt is vagyok. Visszatértem. Hetünk szépen tovább. Hát igen, akkor beszéljünk Géllel. Mit szól ez az egészhez? Mi történt? Egy kicsit, mint hogyha laggolna most a dialógus, nem tudom, mi lehet. As for whether it's truly the crown Carter's forged, well, I think it's safe to assume we shouldn't take anything Raphael utters at face value. We must claim the crown of Carthus for ourselves, before anyone else does. Egyetértek. Magunknak kell ezt a hatalmat megszerezni, aztán majd én eldöntöm, hogy mire használom. Ki tudja, milyen potenciál van benne. Na. Az Emperor. Jó, igen, a Raphael volt. Raphael. Well, thank you for your honesty. Of course, I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you? Tudja, hogy kell kiszabadítani Orpheuszt. A koronát akarja, ami a tüzén van rajta. Ez mindig az amúgy. Ez a lényeg. Giving a devil what he wants sounds like a brilliant idea. And what did he offer you in return for bringing it to him? Tell me, you turned him down. Good. I am glad, but be careful. The devil is like a cockroach. No matter what you do to it, it will always come back. I doubt this will be the last time you are approached. I trust that you will continue to remember who is really on your side. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. Okay. Exactly. Pleasure isn't just physical. Várjunk, még itt nem voltunk bent, akkor ugye Double Doors le van zárva. Ugye keressük továbbra is a bombakészítőt, de úgy néz ki, hogy ez több részen keresztül lesz már ez is. Kezd egy kicsit hasonlítani a Night Songra. Bet I can crack that open. Miért? Valahogy, mintha egy picit laggolna a játék, nem? Később reagál a... Remélem, hogy nem. De! Kattintok, később reagál a dialógus, meg minden. 3-as dobni, bakker. Mindegy, annyi bónuszom van, hogy nyugodtan kinyitom így. Valamit csináljunk már ezzel. Tehát később reagál a kattintás. Tiszta szar. Ez így nem jó. Ennek megy olyat, hogy mentés. Nem visszatöltöm a évet, hát ha megjavítja. Múltkor volt ez a frame dropos dolog, akkor így 30-60 FPS-en ingadozott. Ez is kellemetlen volt, de ez is eléggé. Na jól van. Na lássuk. Beszéljünk mondjuk Gellel. You made a good decision refusing that devil's contract. We'll speak more on this later, but suffice it to say for now, that crown is vital to our purpose here. Később beszélünk többet, azt mondja. Jól van. De még mindig kicsit, mint hogyha laggolva történnének itt a dolgok. Nem tudom, lehet kell egy restart neki? Próbálj meg egy restartot. Ha nagyon érdekesítő lesz, akkor lehet az lesz.
build my castle with bones. Room key. Koronációs persz. Ez lehet, hogy jó, hogyha van nálunk, nem? Lord Gortás elevációja. Oké, azt lehet, hogy... Gortash is being named Archduke. Time to pay Worm's Rock a visit. Archduke akarja magát dukálni. Hattik. Tiszti arra meg... Ojojoj. Lehet, hogy ide nem jövünk inkább, hanem megyünk innen. Ja. Hát lent van valahol. Azt jelzi. Lehet, hogy sok ember miatt picit, mintha laggolna a játék. Rengeteg ember van itt. Ez volt a nyomozó a templomba? Elmondhatnánk neki, hogy szarmunkát végzett. Ha lehet. I'll give it a shot. Nem a chillerről akartam. Another case closed, another bottle Aha, ez az open. volt. Huzzah to Valeria! Hang on a tick. I recognize that face. You were talking to Yanis after I left the temple. I'll bet she's put you up to something. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? I know that look. You remind me of Devella. Fine. If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Ez a Devella. Igen, megtaláltuk a gyilkos fegyvert. While that is startling, it still doesn't disprove my theory that Brilgor killed Father Lorgan, does it? That's what you need if you want to change my mind. Beszéltünk Goldesttel amúgy. Evidence. A reason, Hard evidence az if meg a you're at fegyver. it. Why was Lorgan killed? That doesn't make sense. Why would this dwarf kill Father Lorgan? I need something more than vague allegations. Mindenképpen. Hát a gyilkos fegyver itt van nálunk annál. Hard, tangible evidence, and nothing less. That's quite the discovery. Doesn't tell me everything, though. Why was Lorgan killed? Lehet, hogy túlságosan unalmas. Could doesn't quite cut it here, I'm afraid. Hát valamit még nem tudunk, jól I van. need a solid, provable motive. Oké, még valamit találnunk kell, értem. Come back when you've got some real evidence. Jól van. Értem én a célzás. Oké, még nem tudunk mindent. Meg kell találni a gyilkos magát, kivallatni. Hey! You paid Raphael a visit? I want to hear all about it. Hát te meg ki vagy? I want to give it a good rumple. Damn, Hoots! That new batch burns stronger than a pit fiend's fist. I'll take that as a compliment. Take it however you want. But I'll be having my usual from now on. Something's off about this one. On your guard. Igen. Oi! Ez lehet, hogy megint csak egy... You must have slipped by me earlier. Aha. Raphael's very disappointed you turned him down. Túl sokat tudsz. Ki vagy te?
I forget we've never met. I've had my eyes and ears on you so long we feel like old friends. Carilla is my name. I'm Raphael's assistant, shall we say. He's gutted, you know. Had such high hopes for you. Cheeky. We might be in a brothel, but I'm not that kind of gal. You should reconsider, though. The boss might be a devil, but he'll treat you more honestly than anyone else in the city. Plenty. But right now, I have one job. You. I'm talking to you openly, mortal to mortal. And I'm begging you to sign the contract. If the brain wins, the Illithid Empire returns and worlds you've never even dreamed of will die. Raphael can stop it. He wants to. And he knows how. You're the key. You always have been. Próbálnak itt elbizonytalanítani. He's a devil. It's his nature. He needs to get his due. I doubt it. But even if you do, you won't survive the fight. I'd reconsider if I were you. Oké, most itt próbálnak elbizonytalanítani, hát ez is ilyen tipikus. De itt Temple Murder-t kell ott megoldani, de hol a fenébe van a... Várjál, mert itt mozgó célpontról van szó. Most nézem. Te vagy azt te szarhát, te mit csinálsz itt? Nine hells! You followed me all the way here? Most véged What could you lesz. possibly want with me now? What? How? Nine hells? Nine hell, bizony. Várnak Whatever you rád. think, you know. I'm sure some gold would help you to forget. Válaszokat akarok. I'm just a simple toy maker, an artisan. I don't know anything. They would have killed me if I refused to rig the toys. And they're definitely going to kill me now. I can't tell you. I won't tell you. Hát akkor meghalsz, haver. Megfélemlítjük, ó! Profik vagyunk belőle, de azért mentünk egyet előtte. Hey. Na. Éppen, hogy jó. All right. Just don't hurt me. The teddy bears were an experiment. My greatest invention. A clever little device in their chest allows them to speak. But there's more. Smoke powder inside the device. I collect packages from Valoga's fireworks in the lower city and stuff the bears with it. Not because I want to, because I have to. Igen, kik azok az Otherwise ők? they'll kill me. I don't know who's in charge, but it starts at the fireworks shop.
That's where the packages come Aha, from. fire Go there. workshop. Tell them Uncle Phalogia sent you, and they'll show you the smoke powder. Lots of it. There. I told you what you wanted to know. Now, will you let me go? His plea comes with an offering. A pass granting you access to the lower city. Aha, tehát hogyha elengedem őt, akkor hozzáférek a Lower Cityhez. I need all your gold. Narrátor összezavart, most... Here, take it, all of it. I don't care. You'll never see me again, I promise. Oké, ajánlom is. Tehát elengedtük. Most hozzáférek a Lower Cityhez. Ezt sugalta a narrátor. Ó, egy szarvas néni táncol. Nim Orlit, Stone Orlit. Hát ti vagytok a Drow. Testvérpár. Ezekkel lehet olyan beszélni. Oké, hát elengedtük a ember. Lehet, hogy nem jól tettük. Adott érte goldot, de így hát ha hozzáférünk a Lower Cityhez. You can stare as much as you like. Az igen. Mephistopheles Tiefling. Az meg miféle? My. Aye, aye. I can tell you are a special one from a single glance. You have but to ask, and we can grant you a moment of pleasure. Don't be shy. Az a baj, shy vagyok. Megkérdezhetnénk, hogy milyen szervizeket tudnának nekem adni. Hogy kerültetek ide? I used to work as a courtesan back home, and my sister as an artisanal masseuse. But men are treated like dogs by the Underdark's matriarchs, so we fled. We found surfaces crave the body of a drow like a drug. Life is easy in our line of work. Aha. Life is prosperous. I'm much happier kissing the many lips of the surface than tending a field or manning a shop. Na, hát akkor jól el van itt ebben a munkában. This is not for me. Ajaj. I'd have to restrain myself far more than any play bindings do if I worked in another field. This is a place where I can be myself boundlessly. There are so many who come to me speaking of a fixation that no one else has ever been able to share with them, and never will again. A once-in-a-lifetime moment of passion. Every day. What could be better? Don't you want to try it? Inkább nem. Trust me, you don't want to miss my signature Mezzo Baranzan. Ajajaj, milyen Baranzan
And is that your partner with you? What a gorgeous couple. Na, Jézusom. Perhaps we could come to an agreement. Lehet, hogy én... Miféle agreement? Inkább nem. Well, there are two of us, aren't there? Jézusom, mire akarnak ezek? Hát... Úristen, mire akarnak ezek rávenni minket? Jézusom! Hát de hagyjuk itt őket inkább. I barely got a moment's sleep last night. And no, not in the good way. Was that human boy insisting on 4-esben akartak volna valamit csinálni. Nem nekem való szerintem. Majd talán egy másik életben. Várjál, itt Hoots Hooligan. Jó, a kocsmáros, ugye? Hát, találtunk már kereskedőket, de mindegyik csak piát, meg izét akarna nekünk ajánlani, úgyhogy inkább nem. Ugye? Flophouse, itt vannak a templomi gyilkosságnak az ügyei. Raphaellel lehetne beszélni. És mi van az accessel a Lower City-be? Azért engedtük el a Toymakert. Kicsit zavar az a döntés, hogy elengedtük, inkább bíróság elé kellett volna állítani, de... Ja, itt meg gortás. Egészen addig kell gortasig menni. Nem frissült a Toymaker-es születés? In the Lower City. Ott nyomoznunk kell a Lower City-ben, de az hol van, merre? It will when you've met the droughts. Ezek is a Drow testvérekről beszélgettek itt. Úristen, itt nagyon népszerűek erre. Wow, ez meg egy sárkánynő, ci. Van egy ilyen faj is, de velük még alig találkoztunk. Dragonbornnak hívják őket, ami nem semmi. Hát nem tudom merre lehet a Lower City. Gondolom inkább lefele, mint felfele. Jó volna merre intézni ezt az ügyet. Terrorizmust megállítani itt, mert már lassan. Ez is olyan lesz, mint a Night Songos dolog. Úgy látom, hogy nem lehet az, hogy kinézek egy questot és azon megyek végig, mert egyszerűen annyi minden van. Rengeteg minden van, amit meg kell nézni. Rá kell jönnünk, hogy hol van a Lower City. Hogy itt menteni egy nagyot. Nem ért is ne. Up there, Dantelin's dancing axe. The Harper safe house Jahira mentioned. Abgyár, Dantelinnek valami táncoló izéje. Harper safe house, ami Jahira. Dancing axe. Ez lenne a vicc. Darling, it's very A hero is nothing without the right equipment. See Dantelin's dancing axe for all your adventuring needs. Ez jól hangzik. Meg itt van egy boltos, ugye? I like. Need something? I've got the tools for any job. Tool. Any job. Any job. Na? Hát ilyen ásók, meg ilyenek vannak. Ja, meg ilyen tolvaj cuccok is. Gránátok. Jó. 555 goldja van.
Ha tele leszünk loot-tal, akkor elszedjük tőle. Whatever you're working on, hope that fixes it for you. You're not wearing armor to meet my mother and father. Na, itt is van Welcome to valami. Danthilon's dancing axe. Our Oh, stock isn't used. It's tried and tested by the finest adventurers. Széljünk vele. Level 10-es. Don't draw any trouble on old Enthal. He acts like he's up for it, but he's retired for a reason. Greetings, sir. Your noble bearing brings a little class to my humble establishment. How may I be of service? Dzsehelyre küldött. Így van. Harpers. I'm afraid I serve a grubbier class of clientele than that. More chancers than champions, if you take my meaning. Present company excluded, I'm sure. No, I don't know any, Jahira, was it? Clothgrass. I know the taste all too No. well. You too, I'd wager. Fine, yes. Jó, hogy tudtuk ezt. You have the right place. But where's the leaf flicker herself? Hát a campben van most jelenleg. She wouldn't have revealed this place otherwise, which makes you one of the rare breed she does trust. Na, bízik bennünk a vénasszony. Here's the key. The others are below. Hi, Harper. And bearing bad news by the looks of it. Új. Lent vannak a többiek. De trédeljünk egy jót. Trédelni akarok már mióta. Csak trédelni, és valami hasznos fegyverzetet, páncélzatot, meg ilyeneket akarok vásárolni, és rengeteg pénzem van, amit el szeretnék költeni. Na, és úgy néz ki, hogy itt egy első ránézésre vannak elixírek. HP töltő, potion is jöhet minden mennyiségben, szerintem ebből is bevásárolunk, hagy legyen. Mindenféle nyilak. Tekercsekből van 3 nálam. Az szerintem... ha marad... lehet, hogy megvesszük ezt is. Legyen mindenkinél. Bár ha meghalunk, akkor már nagyon nagy baj van. Harmonic Duel. Rapier, Mellow Harmony. Lightbringer, na úristen. Shortbow, very rare. Tehát gnómok meg dwarfok ellen jobb ez a fegyver. Rasszista fegyverről van szó. Kb. A Wutradra emlékeztet a Skyrimből. Ja. Hát nem rossz fegynek. Smoke Powder Arrow. Jó drágák. 4 darabot vehetnék 544-ért. Bones of the Berserker. Ó, 391 goldért. Hogyha nem csinálok damage-et, akkor nekrotikus damage-et ad, de amúgy meg ők kapják. Aha. Érdekes egy ruházat. Ez lehet, hogy Karlaknak nem lenne rossz, mert ő szinte mindig csinál damage-et, ugye?
Meg ő egy berserker. Rare clothing. Ez egy mágusnak való. Ez is egy elég jó kis klóknak tűnik. Ez medium armornak számít. Nézzük csak, Shadowhearton már van egy jó heavy armor, heavy fejfedő, sőt még van eltéve neki. Hogy várjunk már, nem is a heavy van rajta, pedig van ez itt. Ez heavy armor, lehet ezt kéne inkább ráadni. Már úgyse Dark Justiciar akar lenni. Adamantine Heavy. Vehetnénk neki egy ilyet. Igaz, hogy ez medium. Mondjuk az ára az brutális, mi a franc? Jó, mondjuk ez az enchant is jól hangzik, hogy disadvantage against. Ha. Nem tudom. Medium armor, az a baj vele csak. Heavyből kéne valami menő gauntlet, meg cipőből is heavy jobb lenne. Meg ilyenek. Ezért ez túl drága. Hát nem tudom. A fene se tudja. Egy biztos, hogy ezt megveszem Kállaknak. A Shadowheart-nak tettem be. Nem baj. Majd átadjuk. Ezt is megveszem, mert ez egy ritka klók. Nem is túl drága. Aztán én ezt is megvenném. Mert ritka az ilyen ritka bow. 816. Oké. Mi van még, ami így jó? Which way to the nearest library? Ez az Armor of Agathis van most kélen. Ellenállás hideg damage-nek. Patient Defense, az mi lehet vajon? Step of the Wind, azt se tudom micsoda. Hát nem tudjuk. Oké, nem tudom valamit eladni, egy kicsit járjunk vissza a pénzünkbe. Hely. Hát van rengeteg scrollom. Lightning bolt meg ilyenek. Itt van egy heavy armor, amit nem tudunk használni. Bár lehet, hogy ezt kéne adni inkább Shadowheartra. Ennyi egyelőre elég a kereskedésből. Sikerült
sok pénzt elkölteni. Maradt még 5500-unk, úgyhogy annyira nem vagyunk. Az bizony, hát ennyi költekezés után, az biztos, hogy... Na, jók vagyunk. Nézzük csak, hogy felszerelésügyileg. Ugye rajta van az Adamantin Armor. Critical hitet nem lehet okozni, ez nagyon jó cucc. De ezt Karlaknak vettem. Ezt rá is adjuk. És rohadt menőn áll neki. Végre megvan mind a két szarva így. Armor class és saving throw. Ez is jó. Viszont ez... Hát igazából Shadow Art az bírja a damage-et. Ki az, aki legkevesebb damage-et kap? Olyan nincs igazából. Ez mondjuk lehet, hogy van egy ilyen I. P12. Az Arcane Force-ot nem szoktam annyira erőltetni. Hát igazából én tudnám legjobban tesztelni, hogy milyen ez. Tudod, is Shadow Art-nál lehet ez. Bár ez erősebb, meg van rajta ez a Scorching Ray cucc. Gnome és Dwarf ellen viszont jó. A Critical Hit a slow-t okoz. Na, most azon gondolkozok, hogy ugye van ez a isak Shadow Hearton. De ez medium armor, ez pedig heavy. És Hunter mark is van rajta. Hát, használja ezt egy ideig. Aztán van még egy ilyen armor, ami egy ponttal többet ad. Hát nem tudom, ez fura ez a Reaper rész. Jobb ez, amit mi csináltunk. Szerintem így elsőre. Még azon a kezdtünk gondolkodok, hogy lehet, hogy visszajövünk és megvesszük neki. Meglátjuk. Nekem kéne valami új ruházat, mert ezt a játék eleje óta hordom, ami most rajtam van. Nem tudom, jó light armort még nem találtam, valami igazán epikusat. Majd nyitva tartjuk a szemünket.
Na jól van, ennyit elég a vásárlásban. Azt mondták, hogy lent vannak valami rossz kedvű egyének, akikkel beszélni kell. Basementbe kell lemenni. Merre van a basement? Basement. Szét is lophatnánk a helyet. Erre van a basement. Erre bizony. Nem figyeltem, hogy megkaptam a rozsdás kulcsot. Szervusztok! Kik vagytok a hárperek? Igen. Szerintem ő lesz a vezető. You are not Jaheira. I was hoping to greet the High Harper beneath Salona's tears. Ja, jó lehet, hogyha... You have the lad a little nervous. Lehet, ha itt lenne velünk Jaheira, az jó lenne. Ketherick out in the Shadowlands, no? Geraldus isn't nervous. He's terrified. And he's using Salona's tears as some kind of code. Olvashatnék gondolatokat. Tegyük azt. Legalábbis megpróbáljuk. Hát persze, most kezdődik a bullshit, ugye? Nem baj, kiolvassuk akkor is, hogyha kell tölteni 20-szor. Kíváncsi vagyok, mire gondolnak ezek ma. Nem elég volt elbaszni egy inspirációt. Stare at me. Study me. This Harper's face bores me. Perhaps I'll steal yours next. Aha! Aha! Oké. Ez a gondolatolvasás, ez most csodálatos volt. Mentés. Aztán kinyippantjuk a picsába. Vagy vagánykodjunk még, tehát ha megöljük... Lehet, hogy jobb lenne előbb többet megtudni. Tudom, mentettünk egyet. Can't say I know much of Gortash, but Orin is hunting you. Aha. And when I deliver your corpse, she'll let me keep your skin. Lehet, hogy le kellett volna csapnunk. Tudod mit? Lecsapunk. Azt mondod bele. Azt hittem, meg tudunk tőle többet tudni. Oké, akkor ezek is Orinnak dolgoznak. Jól van, hát mindenhol, minden sarkon Orinnak a picskáiba, vagy magába Orinba botlunk bele, úgyhogy már jó lenne elpicsázni a picsát. Így sokkal jobban nézett ki ez a hely szerintem amúgy. Stare at me. Study me. This Harper's face bores me. Perhaps I'll steal yours next. Aha. Oké, de akkor itt mindenki dob. Az enemit meglettük, így annyival lettünk jobbak, jó? De igazából mindenki gonosz. Ugye? Aha, itt mindenki ilyen kibaszott doppelgangerek, rohadna meg az összesen, hogy gyűlölöm őket. Na, állak, nézzük az új kisakodat, vagy mit tud. Oda mensz és ketté fejled ezt a kis nyomorultat. 99% esélye van rá, hogy ezt megteszi, úgyhogy... Így ne. Na, 2 csapás és már majdnem halott.
Közelebb nem tudok menni hozzá. Megvan mindenki lepődve, azért nem jöhetnek. Jaj, de jó. Szánalmasok vagytok. Nem tudok felugrani, jövők a high ground, azt nem hagyhatom sokáig. Lehet kéne csinálni, hogy bemenni ide hátához. Akkor letaszajtani onnan 50%. Nem lehet bemérni, hogy hány százalék esélyem van rá, hogy ezt innen le tudom lökni. Hát... Akkor biztosra megyek én, hogy vagyok vele. Mi lenne, hogyha... Hol volt? Úgy, takarodsz le oda. Ó, imádom ezt a biotic charge-szerűséget. Oké, ez a csávó, ez velünk van. Critical missile 2-t, innen is látszik, hogy velünk van. Ő kap egyet a hátában. Úgy, ne? Megidézünk egy fiát mondjuk. Mit? Kipofázik? Mit? Tényleg Gélnek is vannak új képességei, amiket nem használtunk, mert ugye az előző rész az ilyen... Nem volt túlságosan sok csata benne. Olyat lehet csinálni? Én próbálom ezt a telekinézést. Vajon mit tesz telekinézés? Don't get too close. 70% esély van rá. Ha őt betargeteljük... Várja, ez hogy? Megmentődtek a telekinézisről, úgyhogy nem nagyon értem azt, hogy működik sajnos. Úgy látszik, hogy nem tudok semmit se csinálni. Mi a fene történik? Már is elfáradtunk. Gyerünk állak, darász. Oké, megdöglött egyik. Ez is megdöglött, nagyon jó. Szerintem őt fogjuk betámadni. Haha. Azt hittem, már nem verek bele egyet. Hiába változol át, te szerencsétlen. De hova? Hova futol? Na, megnője ezt a szerencsétlen. Én nem jó helyre jöttem annyira. Kipróbáljuk az íjat. Ugye ő egy törp, vagy gnóm volt. Igazából úgy látszik így... Critical miss 85%-ra, ezt most megmerted velem tenni? Kapsz egy ilyet. Nagyon szép. Nagyon durva mágiát nem akarok használni ezek ellen, mert nem tűnnek ezek valami nagy veszélynek. What fools these mortals be. Jaj, hogy... Aha! Oké, tehát le lehetett volna őt lökni a picsába. Értem. Arrább lehet lögdösni az embereket ezzel a telekinézéssel. Törünk állak intézd el. Nagyon szép. Aztán őt is elintézzük. Le kéne lökni amúgy.
Már nincs elég izé, hogy lökjek. Ennyit róla. How many has she brought to Baal's side, I wonder? Hát, szerintem az összes itt van. Na, de kinyiffantottuk mindet a picsába. How many die tomorrow? Baszott doppelgangerek, ezek utálatosak amúgy. What's hiding here? Lun. Dream in red. Már senkibe se lehet bízni tényleg. Kill order, hát jól van. Ó, nem mentünk be a cirkuszba, tudtam, hogy elfelejtettem valamit. Ja, a bohócnak a testét megmutatni a picsába már velem, hogy elfeledkezek dolgokról, na majd ezt csináljuk. Kill the Crown. Tehát a vénasszonyra gondoltad. Fejek az összes. Beszéljünk ezzel az emberrel. Thank you. A Harper code. Meant to be used for doppelgangers, imposters, things like them. Mikor nem működött valami jól. You're the one High Harper Jaheira sent. Én vagyok bizony. Oh, thank the gods. You're the first friendly face I've seen in days. Old Dan Thelon included. The others. They're all dead. Mindenki meghalt, hát eleve a csatát is rengeteg. Jaheira sent word of the victory over Csatával is rengeteget. Set us hunting after the cultists in the city, but they were the ones hunting us. Things were quiet until we started to ask about the Rashomar. Rashomar. Na, történelemből bukta van. The High Harper didn't tell you. Perhaps it's not my place. Just tell her this. I can't continue the hunt. Whatever the cult has done with the Rashomar, they do not want him found. Összefosta magát a gyerek. Ennyi. A picsába már. Hát ennyit a Harperekről. Let's have a look. Elég gyenge ez a frakció is. Pisztek is, meg mindenki igazából nagyon gyenge rajtunk kívül. Na jó van. Jó, hogy eszembe jutott, hogy a bohócnak a testét, ezt vigyük már vissza. Meg mondjuk el az örögnek, hogy beszivárogtak itt erre a bázisra. Safe house akart ez lenni igazából, de nem volt túl safe. Úgyhogy el van baszva az egész. Na de legalább vásároltunk pár új itemet. Annyiból jó volt ez. What? By the Morden Summons Curlies went on down there. Of course they bloody did. Clear out then. I'm guessing I have some tidying to do before the steel watch squeals by. Steel watch. I've had enough dealings with Harpers to know I don't want the answers. Go on now. I don't care much for your timing, but I like your gold well enough.
Nem medium armor lenne ez, hanem heavy. Akkor megvenném. Igazából ennyi. A francba már. Your father bless you. Azaz. Hát ennyit a Harperekről. Olyan ki tudok menni nyugodtan a Stillwatch mellett? Nem fogjuk megállítani, hogy hé, téged nem is engedtelek be. Mondjuk a cirkuszba leadni a holtestét a bohócnak. We are not staying in a brothel. Listen, it's got private rooms, music, and all round. Hello. Oké, kifele jöhetünk nyugodtan. Jól van. Elég bamba rendőrök ezek. Wow, már 2 óráig megyünk. Alig történt valami. És hát sok minden történt, de nem nagyon harcoltunk, ugye? Na, kíváncsi leszek, hogy elég lesz a torzója bohócnak. Mert ha igen, akkor kapunk valami nagyon brutális jutalmat, azt mondta nőci. Nem mortál. Még ezt a seggfejet kéne elintézni. Még itt átveri az embereket. Hát el is fogjuk. Ha nem megfelelő a jutalom, ugye? Most kiderül. I have something to ask. Hello again, my vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Megtaláltam a testét. Mi az, hogy not yet? Itt van nálam a teste. Even better! Corpses are wonderful employees. They aren't picky about things like working from home or eating. Teste itt van. De hát... I'd hurry if I were you. In this heat, things tend to go ripe rather quickly, if you catch my meaning. De... ne csináld már. Meg kell találni vajon az összes részét. Ennyivel nem elégedik meg valószínűleg. Ha még az alsó citybe is le kell menni. Ezzel a gyilkosságos izével nem haladtunk semmit. Aha, jaj, de hülye vagyok, ide van írva. Meg kell találni többit. Hát kösz. Nem mutat rá marker, akkor ez egy csodálatos quest lesz. Oké, hát már tudjuk egész biztosan, hogy halott a bohóc, de hát ugye a halott bohóc a legjobb. A halott bohóc a legjobb bohóc. De most vajon be tudok menni? Nem. Biztonság kedvéért fast travel-lel megyünk be. Így bizony. Menjünk be itt a Flophouse-ba. Még ott nem voltunk ebben a részben. Kicsit hosszabb lesz akkor ez is. Aha. Hol a bejárat? Hát ez bizony le van zárva.
Hoppá, már ki is van nyitva. Na, járkáljál itt nekem. What path lies before me? Hoppá, valahol van itt vampire spawn doing that before. Mit mondott Gale? Moving in. Fedél, mert lelepleztek minket, de ezek szerint nem történt semmi. And all round pleasant folks, from what I've heard. Oh, I can't sit here until the end of bloody time. Marker fentre mutat. Ott nézzünk szét fenn. Should have dumped a lot of them. Új, olyan furán van megoldva ez, hogy... Várj, ez Quelliának a chestje. Tempers are Jogi rising. van, takarodj innen. Itt nézel. Látom, mindenkinek külön chestje van. Pion chestje. Hát mindegyiket meg kell nézni. Itt járkál az a majom. Hát legrosszabb esetben szétcsapunk köztük, ugye? Can't keep me out. Can't risk being in open. Akarodj már onnan, te kibaszott törp. Hát nem igaz. Majd mindjárt eltakarodik, remélem. Kurva idegesítők ezek az őrök. Húzzál már innen el. Én meg is néz erre fele. Light on my feet. Lehetek mondani, hogy takarodjon innen? Now, what do you reckon, lass? You trust these steel watcher thingamajigs? Aye, I'll second that. Legalább megvan a magához való esze. Repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Oké, most már húzhatsz innen a picsába, ugye? Ugye? Én meg néz ide fele. A fenét néz ez ide. Lesz rá tenni valami... What am I to do? Valami csármot, hogy takarodjon. Várj, már kinyitottuk a ládát, ugye? Akkor akár... Gyorsan. Hopp. Megvan a levél, amit akartunk. Best step softly. És hiszem, hogyha belém kötnek. Ez valami üzleti levél, ez nem nekünk való. Time for bit of business the light would fear to shine on. Bet I can crack that open. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Rengeteg cucc van itt, hát loptuk. Ebbe se találtunk meg semmit, valakinek biztos a cucca lesz. A gyanús. De nem, még fentebb mutat a marker, fentebb kéne mennünk állítólag. Hogy lehet itt fentebb menni?
Meg és 4 ide fel az a rohadék. Breathe quiet. Move with care. Blended blue outfit. Meg 2 üvegbor. Hát elviszünk mindent, ha már kinyitottam. Így. De akkor fentebb kell valahogy menni. I won't let anything. De vajon hogy? Villa. Rim. Riska. Van egy nyitható ajtó. Have to keep going. Van egy fürdőszoba akar lenni? Ja, nagyon úgy néz ki. Várjunk. Hát ezt a lépcsőt kell itt megkeresni. De egy elbaszott helyed amúgy. Itt eléggé össze-vissza van. Felfele vezető lépcsőt már nem találtunk, ugye? Időszoba... A fenéket ott van. Létre vezet fel, nem lépcső. Meg kell várnunk, hogy a törp eltűnjön innen a picsába, ugye? Oké. Egy olyan helynek tűnik, ahol egy gyilkos bujkálna. Remélem ide nem jön fel utánunk, mert ha igen, akkor fogjuk és kibasszuk az ablakon. Come on, open up. 25-ös kell dobni, na ne csináld. De fenébe dobjak én 25-ös. Komolyan mondom. Ja, hogy így? Oké. What? Mi a fene? Várj, ez valami titkos hely. Aha! Majd nézzük meg előbb a chesteket. Gold monster, meg minden. Hát ez nagyon drága tekercs, elviszünk mindent. Szétlopjuk ezt az egész helyet, végül is tolvajok vagyunk. Félig. Hát úgy néz ki, hogy ennyi. Ez itt a titok. Titok. Bloodstained parchment, meg temple plans. Ojjjj, hát itt volt gyilkos hely. These tunnels were full of shapeshifters. Father Logan's name is written here too. Aha. Blood near the bed. Vér van. You notice some blood has pooled on the wooden floor. Kinyomozzuk a vért. Még egy inspirációm van, ugye? You notice the blood's source. A body Na, hidden under the remélem bed. a maradék része ennek a szerencsétlen bohócnak. Fion Gold Grind. Az ő kulcsa itt van. Van ismerős az ő. It's identical to the one held by that corpse in the tunnels. Igen. Még jó, hogy ezt mondom, mert amúgy már emlékeznék rá, hát az 2 résszel ezelőtt volt, ugye? Elhúzódik ez az ügy.
Ó, rengeteg scroll. Hát ő egy másolat lesz akkor, hogy találkozunk vele, ezt már tudjuk. De ez a pion, ezt nem a bordélyházba mondták? Ó, nem akarok pickpocketelni, mi a fele? Sajt. Jó kis ital, sajt. Ezek éhes lenni. Mi megéhezek, amikor itt szerveket láttok az idegekbe. Jézusom. Oké, meg itt van még egy. Can't reach. El akarom olvasni ezt az újságot a falon. Akartam levenni. Disguise kit. Last in parchment, na. Aha, tehát meg kell ölni itt embereket, aki beszeretne nyalni Bálnajónak az abszolút nevében. Hozza a áldozat kezét a bizonyítékként. Járjál a vérben, meg ilyenek. Duke, Belline, Stillman, Elfsong, Tavern, Lower City, Guild. Őt megölték. Akkor ez volt az a Stillman Duke, akitről mesélt nekünk a Guardianunk. Hotel Lorgan, ő is meghalt. Ő gyilkosságának ügyében nyomozunk most jelenleg. Rivers the Clown. Őt is megölték, ezt már egész biztos, hogy tudjuk. A testrészeinek a helye kellene. Lower City. Rainforest meg van ölve. Fireworks-ben valami franc is meg van ölve. Lower City le kéne menni. Cora Highbury. The Baldur's Mouth Gazette, Lower City. Ő nincs megölve még. Oké, tehát ezek még itt nincsenek megölve. Azt jelenti, hogy őket még meg lehet menteni, ezt el kell vinni. Rengeteg XP-t kaptunk, meg minden update-elődött, úgy látom. Elviszem ezeket a tervrajzokat. Ez is valami. Szóval rengeteg bizonyíték. Impress the Murder Tribunal. Beléphetnénk Bál templomába, de azt nem akarjuk, ugye? Meg kell ölni két teljesen civilt erről a papírról. Én azt nem nagyon támogatnám, azt az ötletet. Inkább nyomoznék a gyilkosságba. Meg kell mutatnunk ezt a nyomozónak.
Orin ott vár ránk viszont. Ővele viszont le akarnánk számolni. Valahogy be kell jutnunk. Hát nem lehet, hogy a már meggyilkolt embernek a kezét vesszük el? Aha, megvan minden, akkor ez a bizonyíték, ami kellett nekünk ezek szerint. A Jairral is beszélni kell, hogy csapda volt a safe house. Jól van. És sok mindent találtunk most így amúgy. Ez tetszik, ez tetszik. Menjünk itt. Aki lehet. Most itt vagyunk a tetőn. El tudunk itt erre ugrándozni? Ó, hát... De miért ugrándozok, amikor tudok repülni, ugye? Hát a többiek okosabbak, mint én. Hát ez van. Nem ijednek meg a népek, hogy itt repkedek köztük? De szerint nem. Igen, meg kell mutatni nyomozónak. A nyomozó pedig a kocsmában volt, ugye? I don't think this kind of establishment is quite to his taste. I presume you found something interesting to discuss. Találtam bizony egy egész gyilkos listát, meg minden. Mélyebb ez a dolog, mint gondoltuk. A Baal plot. Igen, Baal nagy úrnak a terve ez az egész. Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine, I'll bite. What's your theory? Mondhatnánk itt mindenféle hülyeséget, úgy látszik. Bár ez mindig az. Itt a bizonyíték, ez a legtisztább. No need to wave documents at me. I'm already drowning in paperwork as it is. Constable Devella is going to be a real pain in the trunk about this. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Show her the list and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Ó, kösz szépen, hogy hozzátérhetek a Lower City-hez. Igazából egy bombakészítőt engedtem el emiatt. What are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Jól van, tehát tőle is megkaphattuk az access-t, úgy tűnik. Mindegy, elengedtük azt a szarházit, ez kicsit zavar. Legközelebb látjuk, megöljük picsába. I barely got a moment's sleep last night. And no, not in the good way. Boy insisting on playing his acoustic lute version of High House of Wonders.
Lower City, az merre lehet? Konfrontálódj Lord Gortassal, az erre van, és ez igazából nincs is messze. Mi a franc? Én a Lower City-be akarok menni előbb. De nincs más mód, csak arra mehetek. Nagyon. Értesítettük a hatóságokat, a gyilkosságokról, meg minden, úgyhogy elég szépen haladtunk. Menjünk még nézzük meg a első részét a helynek. Bemegyünk át azon a valamin, ott az valami híd akar lenni. Akkor Raphael az folyamatosan ott fog ránk várni. Mondhatnám is, hogy jól van akkor, de nem. Megint egy őrség van itt, rengeteg őrség. 206-os HP-val level 11-es őrség. Itt nem tudom, hogy jutunk majd át. De most kaptunk hozzáférést valamihez. A Lower City arra van? Tessük már meg ezeknek az illetékeseknek. Bár ezek szerintem seggfejek. Sorry, chum, can't let you through. Worms Rock's closed for the day. Aha, meg vagyok hívva. Ez is igaz. Valyria? Well, I'm not messing about with a murder inquiry for damn sure. Straight ahead across the bridge. A blind ogre couldn't miss it. Oké. Lenyitják nekünk szépen a bejáratot. Rohadt jó. Átjutottunk. Jézusom, ezek a robotgépek még gondot jelentenek majd. Érzem. Egy az egyben ilyen Dwemer konstrukciók jönnek. Várj, elemezzük már ki, hogyha lehet. Mi volt a zene? Steel Watcher konstrukció, 200 HP, Dexterity és Constitution. Rezisztancia, Piercing, Bludgeon, minden mélére. Lightningra viszont sebezhető. Oké, elektromossággal kell majd sebezni. Ezt jó tudni. Wormstroke Fortress. 400 XP-t kaptam azért, hogy beléptem az ajtón. Mi történik? We do not know how you gained entry, but your trespass shall not be punished. Lord Gortash has been expecting vár you. ránk. Igen. The Watcher's presence fades, but another takes its place. Confident, dominant, commanding. Greetings, old friend. Orin told me you were on your way here, but I scarcely believed it. Orin mondta, hogy erre jövök. Welcome back to Baldur's Gate. Üdv itthon, azt mondja. Allow me to formally invite you to my inauguration. Make your way to the ceremonial hall. Ajaj. De ez... Gortash meghívott minket. Meghívott minket hivatalosan is Gortash, az nem tudom, hogy mit jelent így most. Felfelé lesz konfrontálódj Lord Gortash-sal. Vagy elmehetnénk jobbra. Enter audience hall. Without all three stones to control it, it will soon start acting on its own will. Tehát az, hogy nincs meg a 3 kő. Oké, tehát erre van az konfrontálódj Lord Gortash-sal. Erre beléphetnék egy audience hallba. Mibe keveredtem én megint? Én csak nyomozok itt a gyilkosságban. És úgy néz ki, hogy nincs hozzá marker.
És hát olyan van, hogy én tovább megyek és szarok az egészre. Mert ez főküldetésnek tűnik. Én ki akarom nyomozni a gyilkosságokat. Lord Gortash is expecting you. Please make your way to the audience chamber. Majd. Nekem nem mondja meg, hogy mit csinál. If it isn't little Will's chums. I hope he hasn't been too much trouble. Na, már csak te hiányoztál ugye a képletben. The dead three's puppet. A travesty, really. Komolyan mondom, hogy... He's upstairs in Worm's Rock, ordaining Gortash as Archduke. A splendid shindig, I hear, perfect for crashing. Go on up. We'll talk after. And bring the pup along, if you can. Hozzam Vélt I'd hate for him magammal. to miss the fun. Jaj, nem már. Most még ez a nőc is itt járkál. 89-es HP és 12-es szint. Komoly. Én azt hittem, hogy neki van legalább vagy 500-as HP-je. Tehát ezek szerint csak 89. Zarya Protection. Mikor megtámadjuk, Mizora will disappear to the hells and return after a minute. Hát meg lehet támadni, de eltűnik akkor azonnal, és utána visszatér 1 perc múlva. De hogy forgatom így a szárnya, így lobog össze-vissza. Na, de hát akkor nem is akkora a HP-je, mint gondoltam. Hát ez így rohadt jó. Oké. Intelligencia és wisdom. Meg tudjuk nézni legalább az adatait. Mindenre van rezisztenciája. Meg ellenállása is van, meg minden. Nagyon durva nőci. HP-jüleg kevés mondjuk. De most itt fogsz állni és várni? De Bilt én nem akarom hozni, vagy hozzuk? De kinek a helyére tennénk be Bilt? Lower City, oda akarok menni, kész, ezzel majd foglalkozunk később, jó? Itt várjatok meg. Jaj, ne, és ez baj, hogyha előre akarok menni egy másik régióba? Vagy mentés? Fókuszálni akarok a gyilkosságokra. Hogy elkapjuk őket. Meg megszerezzük a bohócoknak a testét, meg ilyenek. Hát menjünk, jóló. Lower City. Karunk az egészre. Aztán lehet, hogy nagy hibát követünk el, ki tudja. Azért vannak a sok mentések. Tehát még mindig nem oldottuk meg teljesen a gyilkossági ügyeket, csak találtunk bizonyítékot, hogy van egy ilyen plot. A bombákat se oldottuk meg, tehát megvan a toymaker, akit elengedtünk. Jó pénzért. Nem is tudom mennyi goldot adottam, úgyhogy hát, már bánom utólag. Narrátor összezavart, az ő hibája, kész. Én mosom kezeimet innentől kezdve. Na, Lower City, nézzük, hogy itt mi. Ugye van valami tűzijátékgyár, ahonnan bombákat rendelték meg. Ez az így van. Meg egy raklap. Ó. Hogy itt vannak a targetek, és mindegyik be van targetelve nekünk, ez nagyon jó. Speak to Lorrokan, find nice song, miről van szó? Nice song már megvan. Oké, tehát itt vannak a targetek bejelölve nekem.
Find the szar paleszet. A szar palotát keresd meg. Ó, én azt hiszem beértünk a nagyvárosba, úgy tűnik. Vagyis legalábbis a Lower City-be. Ami azt jelenti, skacok, hogy szerintem én itt csinálok egy hatalmas mentést, és innen fogjuk folytatni. Aztán azzal fogjuk kezdeni a következő részt, hogy... Hát Gortos az vár. Beszélünk ezzel a Develával. Elfszong tavernbe. Megpróbáljuk a gyilkosságot kinyomozni. Meg ugye majd lehet Willt magunkkal kell hozni, amikor ott intézzük az apjának az ügyeit. Ha nem tudom, azon még gondolkodok, hogy hozzuk-e vagy sem. Attól még, hogy az ördögnőci azt mondta, hogy az jó lenne, hogy hoznánk, attól még az nem úgy lesz, ahogy ő azt gondolja. Na de jól van, ennyi lenne ez a rész. És innen fogjuk folytatni, még ma szerintem. Legalábbis igyekszem visszatérni, amilyen gyorsan csak lehet. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki esetleg erre tévedett és benézett, vagy valaha megnézi majd ezt a részt. Találkozunk legközelebb. Addig is. Sziasztok!